Na hát, jó reggelt, jó szurkolást a 109 Hotel Alfa 091. Operátor Robi minden állomás és megállóhely vételén a péceli havasokból egy reparálással. Előkészítettünk egy geometriában nagyon hasonló pálcát. Arra rá lett tekerve egy olyan anyag, amihez nem köt hozzá a gyanta, hogy majd erre fölrakunk egy szénszál réteget, és ezt belülről fogjuk, mint egy megerősítésként használni a törött részhez. Ugye föltekerte Dénes erre a sablonra, csak azt nem számoltuk hozzá, hogy az anyagvastagság miatt nem fog beleférni, úgyhogy ezt az ötletet fel kellett adni, és innentől csak a külső gyógyítás jöhetett szóba. Úgyhogy ugye le lett szedve, meg kiszedtük a belső részt, újra megtisztítani, és akkor szépen föl lett kenve az anyag. Aztán a száradás. Most jön a puding próbája, most fogjuk megenni a főztünk eredményét. Szóval Dénes barátom járt itt nálam, aki foglalkozik ilyesmivel, és ő reparálta meg a botot. Meglátjuk. Ez csak egy ilyen, hát ez az akasztás, jön a kávém. Jó reggelt, jó szurkolást, forró kávét mindenkinek. Köszönöm szépen. Szóval ez azért volt ráragasztva, mert a mögöttem lévő szekrénynek az egyik ajtajára volt ez így föltűzve. Ott látszik, hogy nyitva van. Arra volt így fölragasztva. Azért, hogy ne érje semmilyen hatás az alját.
Így át is csúszott rajta. Nagyszerű. És vissza is. Hát itt ez a része, a javításnak az alján még lehetne csiszolni, mert ott egy kicsit akad, de ezen ha átjött, akkor kimegy odáig, ahova eredetileg. Úgyhogy az ítélet jó lett. Kedves Dénes! Hát nagyon szépen köszönöm. Még lehet, hogy csinosítgatásból egy picit csiszolok rajta, de funkcionálisan kiváló. Szépségversenyre meg nem akartam benevezni. Bot repair. Mission complete. 109 Hotel Alpha 091 Operátor Robi. Sziasztok!